Kétfajta Panama van. Az egyik a gazdag fényűző, a másik a szegény és elhagyott. És mi most az utóbbiba igyekszünk. Ez 450 kilométer a csillogó fővárosból. Nem tudtuk pontosan, hogy mi vár ránk, de gyorsan kiderült, hogy Panama vidéke egy teljesen más világ. Kell amúgy itt az utakon, mert vannak olyan kráterek, hogy ez a kis autó eltűnik benne. Sziasztok! A mai napon elhagytuk a szállodát, ma is brutál jó volt a reggeli, arra nem volt tényleg panasz. Elindulunk nyugat irányba, Dávid felé, és előtte útba ejtünk néhány dolgot. Átjöttünk a hídon, a csatorna felett, és most megnézzük ezt a kilátópontot, ahol láthatjuk a hajókat, ahogy sorba állnak, ahogy sorakoznak. Ez pedig itt furcsa módon egy kínai pagoda, amit az itt élő kínai közösség számára készítettek el. Itt is vannak árusok, árulják a kis portékájukat. Mindenhol, ahol lehetőség van arra, hogy megjelenik egy turista, ott ők árulnak. Ezt is milyen fantasztikus látni itt, hogy itt, ahogy a Panama csatorna arra befele van végig, hogy hatalmas nagy konténerszállító hajók itt állnak, és itt pakolják át őket, leszednek belőle, rátesznek még, és milyen hatalmas nagy hajók közlekednek itt. Nézzétek meg, hogy a híd is milyen magasan megy, ilyen íves a teteje, és hogy milyen nagy lyuk van ott kihagyva, hogy a nagy hajók is, a jó magas hajók is átférjenek. És ez itt, amit láttok most, hogy építenek, ez pedig egy nagy és új úszóplatform lesz, ahol ugyanígy át fogják pakolni a konténereket. Egy bővítést hajtanak itt végre. Közben itt mellettünk pedig megjelentek azok az emberek, akik többek között üzemeltetik ezeket a konténerhajókat. És akiknek... Erre a projektre, csak erre, amit ott látok, 1,5 milliárd USA dollárt költenek el. Szép. Na jó, nézzük meg még a pagoda tetejét, hogy milyen szép sárkányok vannak. Láttátok, ők beszélgettek mellettünk. Megszakértették a kikötőt. És nézzétek meg, itt a tetején pedig milyen szép sárkány díszítés van. Ezt a kilátópontot amúgy úgy hívják, hogy Mirador de las Americas. Szóval ez egy szimbolikus hely, az amerikaiak építették, a panamaiak birtokolják, és a kínaiak fejlesztik tovább. Micsoda összefogás, kérem szépen. De megyünk! Azt a mindenit a kis gabcsival. Még a nyelvem is hátra csúszik, te. Marha jó. Kis autó. Közben mennek még mellettünk is el. Vigyázni kell amúgy itt az utakon, mert vannak olyan kráterek, hogy ez a kis autó eltűnik benne. És akkor most ideértünk a Café Unidohoz, ami az egyik legismertebb és legjobb kávézólánca Panamának, és ezt fogjuk most itt kipróbálni, ami nem csak egy ilyen sima reggelizőhely, hanem bemutatja azt, hogy Panamának milyen fenséges és finom kávé típusai és kávéi is vannak. Persze el fogunk majd még látogatni több helyre, ahol kávékat fogunk kóstolni, hiszen nagyon szeretjük a különlegességeket. De most ide eljöttünk, amúgy ezt az Unido Cafét 2014-ben nyitották meg. Ezt a kávézó láncot úgy értve, ez úgy képzeljétek el, olyan, mint a Starbucks. Igen, olyan, csak az a különbség, hogy itt nincsenek kevert kávék, hanem direkt panamai kávéfarmokról hozzák a kávét. Szintisztán, úgy, ahogy van, úgyhogy ki lehet próbálni. És hogyha valakit érdekel, hogy hogy néz ki az a kávéfarm, vagy valamelyik kávé tetszik, akkor el is lehet menni akár oda. Kapható itt ez a geisha vagy gesha nevű kávéfajta, ami a Panama egyik legdrikább
arabika fajtája, és nem hiába kerül $10 egy adag, hiszen ezt a gyümölcshússal együtt szokták pörkölni és szárítani, ezáltal sokkal virágosabb, sokkal gyümölcsösebb az íze ennek a kávéfajtának, és egy igazi különlegesség. 1 kiló akár $1000 is kerülhet ebből. Nekem nagyon tetszik ez a kis papírpohár, amiben adták, mert ugye kértünk egy normál cappuccinót, és azt a különlegeset, hogy mindenképpen meg tudjuk kóstolni. Hogyha már itt vagyunk, akkor miért ne? Akkor mindent ki kell próbálni. Igen. Tovi is már napok óta mondja, hogy szeretne egy normális kávét inni. De reggelinél nem volt jó. Hát a reggelinél ez a filter kávé van, azt is isszák egyébként. Igen. A panamaiak, de azért ez az igazi. Nagyon jó ez a kávé, talán egy picit az etióp kávékhoz tudnám hasonlítani, mert ugyanúgy megvan benne az a kis virágos íz, azonban sokkal erőteljesebb. És ezután végre szembesültünk azzal, amire már napok óta vártunk. Itt nem vezetnek végig színes táblák és barátságos útmutatók. Egyszer csak mész az úton, és az aszfalt elfogy. És abban a pillanatban, amikor ez megtörténik veled, akkor érzed csak igazán, hogy megérkeztél. Nekem ez amúgy tetszik, hogy így lazába megyünk. Felvettük a helyi ritmust. Én most csak azon gondolkodom, hogy amúgy, hogyha nincs kész a híd, és így elfelejtik lecsukni a sorompot, akkor így megyünk, és akkor így eltűnik az út, és akkor lezuhanunk, vagy mi? Hát, csak észrevesszük. Feljöttünk az autópistára. Szépen haladunk itt a vidéken. Egyelőre nem kellett még fizetni az úthasználatért, úgyhogy szerintem nagyon jól döntöttünk, hogy nem hagytuk magunkat rábeszélni ott az autóbérlős cégnél, hogy fizessük a napi díjat ezért az úti használati rendszerért, mert ők be vannak regisztrálva, és akkor kifizeted, plusz még ugye azt, amit használsz. De mivel egyelőre nem tértünk rá fizetőszakaszra, ezért nem is kell sehol se fizetnünk. Kicsit belevetjük magunkat ebbe a vidéki életbe, haladunk ugye Panamának a tüdeje felé, ahol van a mezőgazdaság, olyan helyek, amiket ugye nyilván kirándulva tudsz elérni, gyönyörű szép strandok, kávéültetvények, majd meg is fogunk nézni egyet, te ezt még nem tudod, de én már tudom, hogy melyiket. De szerintem most már akkor gondolod, hogy melyiket. Ma vagy holnap? Hát, hogyha lesz még időnk, akkor ma. Majd meglátjuk, hogy mikor érünk oda. De amúgy egyelőre jól haladunk, mert ugye itt nagyon rugalmas a közlekedés, és itt is jeleznek amúgy az autósok egymásnak, így villognak, hogyha mérnek a rendőrök. Úgyhogy ez jó felség. Az utak is olyan rugalmasak, mint a sofőrök. Rugalmasan kell rajtuk vezetni, kikerülni a úthibákat, és akkor nincsen probléma. Mami, mami, dame un poco, yo me pongo loco, estamos pegaditos en la cama como moco, baby, yo te rayo como si fueras un coco, ella dice sí, sí, yo le digo no, no, mami, yo quiero tu calor, una vez más, porque te vas a enamorar, porque te vas a enamorar, ese cuerpo. Vente, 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 mami, todo está tranquilo. Tú quieres Ozuna, pero yo soy tu vocito. Vente, vente, nena. Megérkeztünk Csiriki tartományba, vagy megyébe, és azon belül is Dávid városába. Elfoglaljuk most gyorsan a szállásunkat, és akkor megpróbáljuk itt a környéket még felfedezni. Mami, pero me excitas, ey. Szóval így néz ki ez a kis szoba, nekünk az egy éjszakára tökéletesen megfelel.
Nem csak azért, mert kényelmesnek és tisztának tűnik, hanem azért, mert olcsó, és $60 fizetünk ezért egy éjszakára a reggelivel, úgyhogy reggel teli pocakkal tudunk nekiindulni itt a vidéknek, úgyhogy szerintünk ez nagyon megéri. Most pedig eljöttünk direkt egy vidéki részre, hogy megmutassuk, hogy milyen, mert ugye eddig csak az autóúton jöttünk végig, de ez itt, hogy hívják ezt a várost? Dolega. Igen, Dolegának hívják, és amúgy idáig kétsávos utak voltak, és ide is kétsávos úton jöttünk, de amint lejössz az autóútról, ilyen utakkal találkozol, tele van kátyukkal, kerülgetni kell, és ez a vidéki élet. Most éppen azért van egyébként ilyen sok ember az utcán, mert ma Halloween van. Úgyhogy készülnek egy kis ünnepségre, meg lesz karaoke is, például ott a szállodában, kíváncsiak vagyunk. Ha tudjuk, akkor majd azt is megmutatjuk. Ez pedig egy iskola. Akartál valamit mondani, hogy milyen volt idáig az út? Amúgy én részemről még annyi, hogy volt 2 ellenőrző pont, amin átjöttünk, és akkor ott elkérték a papírjainkat, kérdezték, hogy hova megyünk, ezen kívül meg nem tudok mást úgy mondani. Nekem nagyon tetszik az, hogy így a főútvonalok azok amúgy kétsávosak, szóval nem úgy van, mint mondjuk otthon, hogy ilyen egysávos főútvonalon közlekedsz, hanem szépen, lehet, hogy nem tökéletes minőségűek az utak, de mindenhol van 2 sáv. És nekem ez tetszik. Amúgy meg minden településre, hogyha beérsz így, akkor ugye sebességkorlátozás van egy benzinkút, mondjuk a központba, bolt, autószerviz, egy felüljáró, hogy ne az utcán kelljen, hogy az úton keresztül kelljen az embereknek átszaladgálni, bár ez sem akadályozza meg őket. Ez meg itt a tűzoltóság vele szemben, nézd csak. Itt van a Bomberos. Itt van, és ez a falunak vagy a városnak a központja amúgy, és akkor itt a másik oldalon pedig van egy ilyen kis tér, a másik oldalon szépen ki van díszítve. És akkor ezt mondtuk nektek, hogy ha nem a főúton vagy, akkor is ilyen kis boltok vannak amúgy mindenhol, és ilyen helyeken szoktak amúgy bevásárolni az emberek. Amire én figyelmes lettem, hogy ebbe a Dávid városába, ez egy viszonylag elég nagy város a kosztarikai határhoz közel, és egy akkora nagy, hatalmas ilyen mall van, pláza, hogy úristen, meg is lepődtem rajta. Nagyon nagy, tényleg minden van ott bent, mozitól elkezdve, gymen keresztül, tényleg minden van. Ez pedig itt a helyi közlekedés, ami a kisebb városok között viszi el az embereket. Papíron Panama nem egy szegény ország, de a különbség város és vidék között elég kemény. Vidéken nagyjából minden harmadik ember szegénységben él. Az őslakos területeken ez még durvább. Ott a többség küzd a megélhetésért, miközben a városokban sokkal jobb a helyzet. A vidéki minimálbér nagyjából $300 havonta, miközben a szakértők szerint egy normális szerény élethez inkább $600 körül kéne keresni. Ezért nem véletlen, hogy sok fiatal elmegy a fővárosba, vagy pedig külföldre, viszont ami vidéken van, azt a város soha nem fogja tudni utánozni. Az élet olcsóbb, a piacokon a helyi zöldségeket, gyümölcsöket, rizst, babot meg tudod venni, ezeket helyi termelőktől hozzák. Sokkal lassabb a tempó, de a kapcsolatok szorosabbak, a közösség az igazi biztonsági háló. Nem bírja a kis terepjárónk a terepet. Pipi. Van kis pipik, de aranyosak, nézd meg! Igen. Sőt, azok kacsák. Tényleg. Nézd! Tényleg. Ott vannak a kacsák. Ennek a kis kacsák. Vannak nagy kacsák, és itt az autó alatt itt igyekeznek az anyjuk után. Ott mennek. Ilyen kis cukik, oda nézzetek.
anyuka kint ragadt, a kicsik meg visszamentek be. Nos, ahova pedig most bejöttünk, az egy lakópark. Ugyanolyan egyszerű kis háza van mindenkinek, a festése is ugyanaz. Szóval így néz ki egy kis faluban egy lakópark. Nagyon kis csendes, nyugodt. Szóval igen, az a lényeg, hogy a lakosságnak a nagy része az Panama városban van, vidéken meg csak egy elenyésző része ahhoz képest, ugye? Itt ez a felüljáró, amit mondtam nektek, hogy szinte minden falu központban, amikor a kétsávos úton jövünk, akkor innen tudod, hogy körülbelül a központban vagy, hogy egy ilyen alatt átmész. Visszajöttünk ide Dávidba, és megyünk be egy étterembe. Úgy hívják, hogy Boca Chica. Buenas. Éhes vagy? Igen, valami finom fogásra. Én amúgy megint ennék halat. Te? Én is. Amúgy annyit beszéltünk már itt, hogy mit esznek a panamaiak, meg mit szeretnek, de akkor mit láttunk eddig, hogy mit esznek reggelire például? Sok tojást esznek, Igen. sajtot, babot. Igen, meg ez a lecsószerű ilyen kis kolbász, Chorizo. Igen, chorizo. Nagyon szeretik ezeket a dolgokat. Reggelire. Aztán vacsorára meg nagyon sok halat esznek. Tényleg? Például. Az nagyon jó amúgy, mert az nem terheli meg úgy a szervezetet, de mégis egészséges. Meg hát ugye közel van hozzájuk mindkét rész, a csendes óceán, Meg a Karib-tenger. meg a Karib-tenger. Nagyon jó. Úgyhogy el vannak Szerencsések. látva bőségesen. Na, az ilyen helyeket szeretjük, ami autentikus. Itt például nincs angol menü, de milyen jó, hogy mielőtt jöttünk, elkezdtünk tanulni spanyolul. Én jobban ráfeküdtem, de hát ugye nyilván nem olyan, mint, nem tudsz úgy beszélni, de néhány szót megértesz. És például azt lehet itt látni a menün rögtön, nem tudom, te észrevetted, de hogy úgy $5 olcsóbbak a fogások, a halak is. Igen. Például, meg a tésztaételek. Ital is olcsóbb. Nyilván nem $5, de olcsóbb. Itt például, a halaknál. Na például itt az étlapon, ez a kettő is tipikus panamai étel. Rizses egytálétel például, garnélával, tengergyümölcseivel, olyan, mint a paella. Például ez az egyik leggyakoribb hal, ez a tengeri sügér, a corvina. Tehát ez klasszikus, ezt nagyon szeretik. A másik pedig, amit már kóstoltunk, az a red snapper. Emlékszel rá? Igen, az Na, az a azt vörös tettük, az jó. nagyon finom volt, így van, ez a Azt tettük vörös az sügér. első este vacsorára. Én szerintem most azt fogom megint enni, mert az nekem nagyon bejött. Ezeket általában egészben szokták Igen. megsütni. És ezek súlyra vannak, tehát ide is van írva, hogy ezek ilyen napfogásai, szóval nem egyformák, és majd utána fogjuk megtudni az árát, ez csak egy ilyen megközelítő összeg, ami itt van. Megkapta a corvinát, a kis sült Ja, banánjaival. ezt nézzétek, milyen kajszám van, jó nagy hal. De Amúgy szerintem eddig ezek azt néznek is ki a nézzétek legjobban. meg. Húha. Én pedig azt a vörös Oda sügért süss. teszem. Eddig ez top. Árban is, meg Igen. így szemre, jó. Kóstoljuk meg. De
Ennek a banánnak most teljesen más az elkészítési módja, nem? Ez puhább. Hú, ez nagyon Teljesen nem, mint a sült krumpli. A halnak nagyon jó. Kis só hiányzik. Mindjárt kérünk. A banán nagyon extra. Még a hal is amúgy. Hú. Hallod? Hoppá. Pardon. Nagyon finom. Ez nagyon extra. Koriandert is nagyon szeretik használni. Salátához van nagyon finom. Ez is. Ez is. Tettünk rá egy kis sót. Nem nagyon szoktak sózni. Meg nekem ez a banán, ez annyira bejön amúgy. Én már Nagyon megnéztem, jó. hogy otthon ezt a zöld banánt lehet-e kapni, és lehet. Úgyhogy én biztos, Nem hogy meg drága. fogok próbálni majd csinálni. Nem drágább, mint a krumpli, nem? Hát 3 frankba kerül egy kiló. Jó, nyilván meg kell hámozni, és a többi viszont sokkal egészségesebb. Krumplit is. Jó, de tehát, hogy nyilván vastagabb héja van a zöld banánnak. Kiürült az utca. Itt vannak a hajléktalanok az utcán. Itt kimondottan sok a hajléktalan amúgy. De hát ez van. A többit pedig a következő videóban fogjuk folytatni. Megyünk a kávéültetvényekre, a vulkánhoz, amit elmondtuk nektek. Úgyhogy, ha tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, találkozunk a legközelebbi részben, és ha szeretnétek, akkor csatlakozzatok hozzánk tagként. Sziasztok!